Szerintem is. Szerintem kérek még egy hambit, mert ez nagyon jó. Anyád. Hát akkor fizeted? Én nem fizetem, geci. Majd te magadnak megveszed, igen. De elvett az összes pénzem. Hát akkor miből fizessem ki, bazd meg? Nem az az rosságom már. Nem, nekem sem. Tényleg? Komolyan, mi a fasz képzeled? Azt, hogy én vagyok Jézus. Nem mondom ezt senkinek, Nyugi. Jó. Nem is mondhatod, mert én megöllek. Mi van, bazd meg? Nem ölsz meg, geci. Én öllek meg téged. Van egy fos a szádon. Én nem szólnék a helyedbe. Mi van, bazd meg? Kussolj már, hát inni szeretnék. Nem akarok veled dumálni tovább. Kell egy kávé, bazd meg. Meg egy hambi. Persze. Te vagy a foglyom, kussoljál be. Jó van, bazd meg. Nigger vagyok, geci. Jó, már elég lesz. Mit mirikálsz itt mellette? Ja, azt csinálok, amit akarok. Érted? Nekem te nem dirigálsz, bazd meg. Én vagyok a nigger, te meg a fehér csoki. Mi van? Én csoki, bazd meg. Fejezd be, mert megöllek. Hogyha Jézus öleg, az nem bánt senkit. Szeretnék, de téged nem lehet. Ezt most megmondod neked tisztán a szemedbe. Komolyan. Megöllek, bazd meg. Jó van. Felfeszítelek a picsába. Na menjünk. Hagyjuk itt a kócerást, tessék. Jó, kösz. Puff. Brrr. De finom. Fúj. Mi a fasz csinálsz, bazd meg? Hát, célnemet ért. A kocsiba 10 fogalid, azt bazd meg, takarodjál kifele. Na, menj már innen. Nem merlek, mivel a fogjad vagyok, ti köcsög. Tényleg. Lehet, hogy igen. Nem. Lári Pári, hagyjuk már. Szerintem nem vagyok foglyom. Most nagyon elkeserítettél. Eddig hazugságban éltem. Jó, már elég lesz. Nem. Nem hiszem el. Nem, segíts. Puff. Stop. Jaj, kiszállok. Puff. A szívem. Jó, mindegy. Picsába, ezzel is, mindennel. Jaj. Rád meg számíthatok. Picsába. Tűzzünk. Jobb. Lekis. Parkolok. Jó, ezt viszem. De utána te hozod. Felesbe visszük. Félúton, te félúton én. Jó, oké. De amúgy biztos nem kell. De még innék is valamit, szerintem kólát, mert ez nagyon jól megviszok. Ezt leszarom, bazd meg. Nem volt kérdője. Én hozom a szabályokat, és te kussolsz, bazd meg. Jó van, menjünk már. Na, fog. Most először te. Az előbb még az volt, hogy te viszed. Most te viszed, bazd meg. És nem veszem át, mert kurvára felbasztál. Vágod? Azt tudom, hova kell menni. Nem, bazd meg, nem. Akkor nincs itt a helyet, takarodj. Akkor fejezd már be, akkor miért az ezt a postáskát? Jaj, kölcsön a lábam. Jaj, elég. Mi van? Kus. Jó, megyek. Na, várj, egy jó tanács. Bízzél magadban. Most menjek, vagy maradj? Csukd be jól! Jaj, kurva anyád, inkább kiszállok én is. Na jó. Jaj, hello. Hellóka. Jaj. Te vagy az én emberem? Te vagy? Jaj. Hé, bazd meg. Nem, nincs rá semmi, ugye? Júj. Megmutotlak egy... Au! Ez mi a fasz? Hát. Postán. Hát. Jaj. Le foglak csapni, geci. Jó van, jó melled. Jó, remélem beizgultál. Jaj. Ó, akkora. Csinálj csak nyugodtan, ez csak Igen. Akkor így áll. Azt még belemorsolom. Így lesz tök életes mindig. Óvatosan, mert bomba van nálam. Bom. Na, Várjunk, gondolkozunk egy kicsit. földre. Fordítsuk komolyra a szót.
Hát akkor most nem tudom, én vagyok itt szerinted. Szerintem valamit Valami feka izé. nem, valamit bizniszelünk. Valami feka. Bizniszelünk, vágod? Én adok neked. De mi a faszta? Amit te megveszel tőlem. Vágod? Basz meg. Nem vágod? Tényleg? És mit veszek meg? Számoltatál, mert nem tudok semmiről. Világon semmiről nem tudok. És elegem van valami feka geci beküldött. És azt tudom, hogy te ki vagy. Vagy hogy miért adtam neked? Ne basz már, Geci, veled beszéltem telefonon. Mi? Hát én húzom itt a szemöldököm jobbra, bár látok semmit. Mi a fasz van? Hát csúnya vagy, komolyan mondom. Igen. Mindegy dealer olyan vagy. Komolyan mondom. Basz meg, igen. Meg is vagyok fázva miattad. Izé. Jaj, basz meg, most át akarsz baszni, Geci, ez folyik itt. Akkor takarodj innen. A picsába nem kell üzletelnünk, basz meg, nem kell. Na, menj innen. Na jó van, akarom, hogy azt megyek. Na tessék, ez inkább odaadom. Jaj. Hogy ne legyen belőle balé, és így áll is. Meg lesz. De ne fogj, ne csak fogjad, így áll. Hörpincs bele. És én már el is megyek, csak így áll. Jaj, viszkeszi. Na jó. Ja, izé, mit van? Ez az telefon lesz. Aha. Itt csörögni fog Kösz! meg. Na jó, elegem van. Na csá. Jaj, gyere már nekem, faszol. Rohadt geci. Jaj. Jó. Jaj! Puff! Pi! Hát jól ment. Akkor jó, hol a Azt tudtam, pénz? mit kell Mi? csinálni. Odaadtam egy ilyen passág, és azt tudtam neked csúnya, és... Odaadtad neki! A pénzt! A pénzemet elvitték a pénzem! Igen. Kurva éj! Puff, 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 jaj, ne! Puff! Puff, puff, puff neki! Hát, tényleg Puff, hülye. puff, anyád! Utállak, Geci! Jaj! Hát azt mondod, hogy adjam oda, bazd, akkor nem tudja, mit kell csinálni. Miért nem te mentél, bazd meg? A kurva anyád, mert te vagy a fogom, és azt csinálsz, amit mondok, Geci! Hát akkor sajnálom, leszarom azt a kurva sok pénzt, bazd meg. Ah, Na jó, elegem van, megállok én szívem. csinálok mindent, mindig, te meg itt. nem bírom! Itt vagy az a- Rajlát! Kuss be! Kuss! Itt. Kuss be, bazd meg, én beszélek! Jó, elég lesz már, kihullad. az- Én beszélek, bazd meg! A faszomat! Megfogjam? Vagy mit akarsz? Mert már elegem van mindenből. És 1, 2, 3-at számolok, Az előbb másnapát fogdost, add be, bazd meg! Én nem mondok semmit. Oh.